prevenció helyzetéről Magyarországon. 2009 óta átfogó, komprehenzívnek tekinthető kutatás a prevenciós programok helyzetéről, hozzáférhetőségéről, tematikus preferenciáiról, arról, hogy körülbelül hány embert érnek el, erre vonatkozólag nincs kvantitatív kutatások révén szolgáltatott adatunk vagy információnk. Rendkívül sajnálatos és rendkívül nagy szükség lenne arra, hogy legyenek ilyen jellegű, központilag finanszírozott és elvileg a döntéshozót segítő kutatások. Lényegesen kevesebb program az, ami hozzáférhető jelenleg, mint mondjuk ami volt 6-7 évvel ezelőtt. Designer drog vagy új pszichoaktív szer specifikus céltételezésekkel nem találkozunk. Ez egyébként nem feltétlenül baj, és a nemzetközi szcénából sem tudunk jelen pillanatban arról, hogy a keresletcsökkentési tevékenységben specifikus modulok alakultak volna ki, amik az új pszichoaktív szerekkel foglalkoznának. Ezeknek a szereknek az lenne a feladatuk, idézőjelbe teszem, hogy mímeljék a klasszikus, jól ismert illegális szereknek a hatásmechanizmusát. Tehát, hogyha kvázi ugyanaz a szer, csak egy más köntösben, vagy kicsit módosított szerkezeti képlettel van jelen, mint a korábbi klasszikusnak tekinthető szerek, akkor ez nem lenne indokolt, hogy valami vadonatúj prevenciós módszertant vagy prevenciós tartalmakat találjanak ki. Arról vonatkozólag sincs elegendő adatunk, hogy kik azok, akik ezeket az új típusú pszichoaktív szereket fogyasztják. Milyen társadalmi, milyen egyéni szocializációs, milyen pszichológiai háttértényezők azok, amelyek ezt a speciálisnak tekinthető populációt jellemzik, így aztán az ő prevenciós szükségleteiket sem tudjuk definiálni. Tehát ez is indokolja, hogy az a prevenciós szolgáltató, aki reagálni szeretne, úgymond, az új pszichoaktív szerek jelentette kihívásokra, nem tud mit csinálni, mert nincs releváns tudása. Ha feltételezzük, hogy igaz az az állítás, hogy a designer drogok, azok tulajdonképpen a klasszikus illegális szerek helyére férkőznek be, mert hogy könnyebben hozzáférhetők, mert egy adott pillanatban legálisnak tűnnek. És ugyanaz a személyes szükséglet, vagy társadalmi szükséglet húzódik meg a fogyasztásuk hátterében, akkor azt lehet mondani, hogy hasonlóképpen lehetne tervezni, mint ahogy lehetett tervezni a klasszikus szerek esetében. Ugyanakkor nyilván vannak különbségek, de nem tudjuk megmondani, hogy ezek precízen mik ezek a különbségek. Van egy olyan törekvés, aminek az a lényege, hogy olyan programok jelenjenek meg az érintettek körében, vagy az érdekeltek körében, amely programoknak a szakmai tartalmáról tudunk mondani valamit. Ebben semmi hiba nincsen, tehát ezzel kapcsolatban senkinek nem lehet kifogása, mert ezt a szakma már tulajdonképpen évtizedek óta igényli. A 2000-es évek elején volt egy olyan fajta robbanás, amikor sok prevenciós program, sok szervezet megjelent, viszonylag széles körben sor került a prevenciós beavatkozásokra, ahhoz azért kell egy kritikus tömeg, hogy annak az eredményességét, a beavatkozásoknak az eredményességéről bármit mondani tudjunk. A kábítószer területén, vagy az addikciós problémák területén tevékenykedő szakemberek, azok nem kissé magukra vannak hagyva, mert hogy nincsenek meg azok a fórumok, meg azok a platformok, amelyek lehetővé tennék, hogy az emberek rendszeresen, védett környezetben tudjanak egymással találkozni, és meg tudják vitatni, hogy mi a problémájuk, mik a sikereik, úgyhogy ez egy nagyon kedvezőtlen szituáció ebből a szempontból. Az egyébként meglehetősen anyagilag kivéreztetett közoktatási vagy köznevelési intézményrendszer az ugye kénytelen, kelletlen azokra a szolgáltatókra hagyatkozik, akik térítésmentesen tudják biztosítani a programokat. Ilyen például a rendőrség. És vannak olyan jellegű önmagukat civilként feltüntető szervezetek, akik valami fedőtevékenység, akik, nem őszinte elkötelezettséget éreznek a prevenciós tevékenység iránt. Beszéljünk nyíltan, megjelenik a szientológiai egyház is a köznevelési intézményekben. Na mostan én ezért semmilyen körülmények között nem tudnám hibáztatni a köznevelési intézményt. A pedagógus az egy olyan kreatúra, aki effektíve a probléma tehát hogy aki látja a problémát, és haladéktalanul meg akarja oldani. És ha haladéktalanul meg akarja oldani, akkor ahhoz az eszközhöz fog folyamodni, ami kéznél van.
és hogyha neki nem a jó minőségű prevenciós programban kéznél, akkor ő be fogja vállalni a Szientológiai Egyháznak a kínálatát, el fogja küldeni a gyerekeket a drogmentes maratonra, hálás lesz, hogy ott van a rendőr, és ott van a bűnmegelőzési tanácsadó, és azt fogja igénybe venni. Tehát, hogy azt kell könnyen elérhetővé tenni, ami minőségi. Ez egy ősrégi egészségfejlesztési gondolat, hogy legyen az egészséges a könnyű választás. Hát legyen a szakmailag jó minőségű a könnyű választás. Ez pedig ugye nem az egyedi prevenciós szervezetnek a feladata, hogy ezt a lehetőséget megteremtse, hanem ez például a kormányzati felelősség ezen a területen.